Na, csak ne dőlj le. Egész jó a vége, csak egy kicsit messze van. Kicsit menjen följebb, egyenesen. Lát, ez az. Csak még egy kicsit határozottabban a lábbal. Jó lesz. Még egy kicsit keményebb alá. Jó, ugrálsz rá? Többen érzem, hogy közelebb vagyok, hogy betűzöm. Hát de mitől? Még most is sincs közel, érted? Jó, de meglévő. Ne hülyének! Hát nem a farkas jön. Eszti, nem a farkas jön, nem kell megrenni. Jó. Lát! Jó van, Réka. Arbak fejes még csináljuk, jó? Ez az. Hoppá. Jó, csak egy picit följebb, és nem felső testtel, hanem lábbal kinyitni. Hallod? Ide figyeljél, mert víznek lábbal kinyitni. Te meg a felső testtel kezdesz nyitni. Nem baj, hogy itt a kártyát csinálok, nem olyankor? Nem baj, hogy itt nem csinálok olyankor? Hát nem már. Jó, várok, hogy ezt azt Na. Réka, egy kicsit egyenesebben, oda a kezed közé jön a láb, csípő és helyre. Lát, ez az. Jó van, csak nem menjen olyan messze. Egy kicsit följebb, és most már végre lábbal nyitottál, nem fősöttek. Ez egy kicsit túl is volt. Na, még egy picit egyenesebben is menjen föl a láb, csípő oda. Lát. Hallod, hogy szólok, hogy lát? Akkor kell keményen. Nem egy fél órával később. Réka, beszaladt a derekad, megindult a láb. Egyenes felső testtel és fölszűjön alá. Ott csípő és helyre aki. Ez az. Most nem is mondtam, hogy mikor lát, de jól nyitottál. Úgyhogy nem is kell szülni már. Csak figyelj, hogy a kezed, ha tudod, akkor zárd le. Nem távolugrás ez, Hergot mondta. Ha nem távolugrás, Ennyi volt? nem is kell dolgozni. Látod? Hol lett? De volt egy másik a Falkai ide a Gólyuk oda, ha jól emlékszem. A Falkai puszti. Ez jó volt, ugye? Jó. Hát a fejes főbb. Mehet. Egy fejesnél nem nagyon kell. Lábújegy. Na, ugyanaz, mint 5 méterről, semmi más. Úgy. Ez nagyon jó, de nem szabad ugrani.